A budapesti Stoller Babaúszó Akadémia programja egy speciális, a babaúszást az úszás oktatás felől megközelítő csecsemő és gyermekúszási program, amely keretében 1-3 hónapos kortól 6 éves korig foglalkoznak gyerekekkel. Olvastam azt, hogy van a babáknál ez a búvár ösztön. Erről mit kell tudni, mondjuk ez nem mindenki számára közismert? Ez segíti a mi munkánkat. A babák körülbelül 6 hónapos korukig, hogyha a víz alá merített, természetesen nem hirtelen, hanem szép lassan, akkor automatikusan nem megy a víz alá, kinyitja a szemét, szétnéz, és visszajön. Semmi reakciót nem látsz rajta, amit mondjuk a felnőtt embernél ugye nem ugyanez. Ez 6 hónapos korban lerövidül. Egyetlen egy másodpercre, te is visszatartod a lélegzetedet, egy másodpercig, ha vízbe kerülsz, utána csapkodsz és fuldokolsz, hogyha nem tudsz úszni. Ez ugyanígy van a babáknak is. Ezért fontos, hogy 6 hónapos kor előtt elkezdjük az edzéseket, elkezdjük az irányított mozgásokat, például a locsolást, előkészíteni a merülésre a babát. Stoller Katalin 2000 óta tart babaúszó foglalkozásokat. Tapasztalatainak eredménye a nevéhez fűződő módszer kialakítása, melyet a Stoller Babaúszó Akadémia minden helyszínén egységesen alkalmaznak. A foglalkozások játékosak, labdákat használunk, aztán egyre később, ahogy fejlődik a gyermek tudása is, meg a fejlettsége is, tehát a korával 2 éves kor körül bekerülnek az úszódeszkák, karúszók, és ilyen úszástechnikai elemeket is alkalmazunk. Amikor először voltatok itt, akkor hogy reagált a baba? Hát nekem imádja a vizet, úgyhogy már legelejétől kezdve nagykádba fürdik, pancsol fél órákat, úgyhogy nagyon szereti. Herce Patricia Katihoz hasonlóan testnevelő tanárból lett úszásoktató. A babaúszáshoz azonban kisfia születésével került még közelebb. Ádám Hunor 3 hónapos kora óta jár anyukájával a Kati által vezetett foglalkozásokra. Itt nem csak úszkáltok, hanem játékokat is játszatok. Ezek mondjuk melyik neki a kedvenc játéka? Hát szerintem a labdázás, meg azért ugye ez nem csak az a játék, hogy a tárgyak, mint játék, hanem az is, hogy mondókákat, énekeket tanulunk, és úgy zajlik az egész foglalkozás, hogy játékosan. Úgyhogy nagyon klassz, nagyon szeretjük. Amire ugye mindenképpen szükség van, az úszópelenka. Ebből ugye van eldobható is, meg lehet kapni olyat, ami kimosható. Ami még nagyon fontos, az a víz. Tehát, hogy ahogy a baba befejezi az órát, akkor meg kell itatni, mert itt azért elég komoly vízvesztesség van. A babaúszásnak mindig is voltak támogatói és ellenzői, ezért sok szülőben ébrednek kétségek. Én azt gondolom, hogy semmi hátránya nincs, mert hogy a vízben való mozgás a legjobb mozgás, tehát ha csak annyit teszünk, hogy vízben mozgunk, az is fantasztikus. Uszodába 3-4 hónapos korba jövünk ki, amikor már fejlett az immunrendszerünk. A mai világ fölgyorsult. Ma már nem úgy van, hogy 2-3 hónapos korig a anyuka otthon van a babájával, hanem közlekedik a világba. Úgyhogy innentől kezdve semmi más hatás nem ér bennünket, mint hogyha levinnénk a játszótérre a babánkat, vagy bemennénk a boltba vásárolni. Néhányan azt hozzák fel ellenérvként, hogy a baba ugye a medencés fürdés után megfázhat. Erre mit lehet tanácsolni? Tehát ugye mi a megoldás erre, hogy ettől se nem kell félni? Hát én azt gondolom, hogy ilyenkor mindig elő kell venni a józan paraszti eszünket, tehát a babák hőháztartására természetesen figyelni kell, de abban a pillanatban, hogy kiemeled a meleg vízből, betakarod, beburkolod, áttörölöd, és hogyha esetleg olyan helyszín van, ahol kicsit hűvösebb a kinti levegő, mert ugye 32 fokos víznél azért nehezebb, ha melegebbet produkálni, akkor áttörölt babádat egy száraz törölközőbe bújtatod, és akkor már semmi gond nincsen. Amire nem gondolnak az anyukák, és ez nagyon érdekes, hogy az öltözőben nyakig fölöltöztetik télen a babákat. Sapka, sál a kb. 25 fokos öltözőbe, és onnan indul ki, mondjuk a mínuszba. Na itt már előtörténhet baj, mert mire kiír, szegény gyerekem már folyik a víz, és akkor ugye mondjuk, hogy megfázott az uszodába így. Tehát úgy, hogy a meleg vízből, a meleg légtérbe, onnan az öltözőbe semmi gond nem lehet. Mit gondolsz, mi ennek a legnagyobb előnye? Hát az egyik az, hogy nagyon szereti a vizet, a másik szerintem a szülő-gyerek kapcsolatot nagyon megerősíti, és a harmadik az, hogy az úszásoktatás nagyon komolyan elősegíti.
Tehát ez az alapja szerintem az úszásoktatásnak. A vízben való mozgás viszont nagyon-nagyon jó. Könnyítetten mozog a baba, de minden izmát kétszeresen, háromszorosan mozgatja a víz alatt, hiszen a víz ellenállásával szemben dolgozik az izomzata. Amellett meg, hogyha mondjuk apával jön le a babaúszásra, ugye azzal a babával, akivel 3-4 hónapos korában azért az apa nincs kontaktban, most képzeld el a szituációt, fél óráig így tartom, így nézek szembe a gyerekemmel, és még nem ismerültünk a víz alá. Mi van akkor, ha lebújok a víz alá? És ott a babák az emberi arcot felismerik. És akkor így rácsodálkoznak, hogy hát ott van apa. És a szemkontaktus, olyan kapcsolat épülhet ki apa és a baba között, ami egyébként én azt gondolom a szárazföldön nem garantált, vagy nem annyira gyakori. Milyen gyakran szoktatok ide járni? Hát heti egyszer-kétszer. Szerintem nagyon fontos a rendszeresség, meg a folyamatosság, mert így tudjuk fokozatosan fejleszteni a babákat. Azonban nem mindegy, hogy hol és milyen összetételű vízben úszkálnak a babák. Alapvető első kritérium, nyilvános fürdőbe lehet csak a babákat bevinni. Ez azért fontos, mert minden országban a saját felügyeleti szerv ellenőrzi ezeknek a fürdőknek a tisztaságát. Nálunk az ANTS arra hivatott, és akkor ők, hogyha felmérik az intézményt és megadják az engedélyt, akkor elméletileg ez működik. Nagyon fontos, hogy külön medence legyen biztosítva a számukra, tehát azt csak azok a babák használják és a szüleik, akik a foglalkozáson vesznek részt. Egyéb kritériuma egyébként nincs. Tehát már ennek a víz, és nagyon fontos még, hogy a 130 cm-nél ne legyen már mélyebb a víz, mert az alacsony anyukák, én vígan el vagyok azért abban, de egy alacsony anyukának azért az kihívás, hogy a babáját így a fele-fölött tartva tornáztatja. A klór összetételét ilyenkor megváltoztatják a pH értéket, tehát nem olyan erős a pH értéke ezeknek a medencéknek, mert azért az fontos, hogy kiütéseket, szemcsipéseket ne okozzon, tehát ne legyen kellemetlen a baba számára a fürdési élmény. Katiék egyébként akkreditált babaúszás oktató képzéseket is tartanak, elsősorban pedagógus végzettséggel rendelkező, illetve egyéb szakágakban dolgozó diplomás szakemberek részére. A tanfolyamra külföldiek is bátran jelentkezhetnek.